Emlékszel 6 hónappal ezelőtt, amikor létrehoztuk ezt a csoportot? Azóta mennyi minden történt velünk? Partnerek lettünk az Index.hu-val. Megjelentünk a Tények Pluszban, az ATV heti naplójában, az RTL Klub fókuszában és számos más médiában is jelen voltunk. És megismerkedtünk Csorba Dáviddal, akinek a csoport a DEID segítségével újra hangot adott gondolatainak. Azóta Dávid arra inspirál minket, hogy újra és újra felfedezzük az AI világát. De ami a legfontosabb, hogy közösséggé váltunk. Hála szuper moderátorainknak, a fejlődésre és tanulásra tudunk koncentrálni. Együtt fejlődünk, együtt növekszünk. Bátorítalak, hívj meg barátokat, rokonokat, ismerősöket. Hogy senki sem maradjon le erről a szuper technológiáról. Mert ez itt nem csak egy csoport, ez egy utazás, amit közösen teszünk immáron 25 000 taggal. Köszönjük nektek! Csatlakozz hozzánk! Fedezd fel velünk a jövőt!